Ezúttal olyanra vállalkoztam, ami bőven a komfortzónámon kívülre esett. 2 hetes utazást terveztem közel 4000 kilométert vonattal, 15 várost érintve, hogy eljussak Párizsból egészen Athénig, sőt még azon is túl. Teljesen egyedül. Miután megszerveztem mindent, egy szép nyári napon vonatra szálltam, majd Budapestről Debrecenbe utaztam, hogy ott repülőre üljek és elrepüljek Franciaország fővárosába, Párizsba. Leszállás után buszra szálltam, ami bevitt a városba, ahonnan elsétáltam a korábban lefoglalt szállásomhoz. Habár a szállás elég szerény volt, ennek ellenére az utazás fáradalmait ki tudtam pihenni. Szóval reggel 6 óra van, és úgy döntöttem, hogy kimegyek a városba, körülnézek. Viszont nagyjából egy negyed órája keltem, és azt mondták tegnap, hogy a recepción lehet majd leadni a kártyát, amivel ki lehet nyitni az ajtót, de nem volt a recepción senki, úgyhogy letettem oda az asztalra, remélem, hogy megtalálják. Most viszont metrójegyet kéne szerezni, mert valahogy be kell menni a városba. Azért így korán reggel eléggé azért hűvöskés volt az idő, fel kellett vennem egy pulcsit is, van vagy olyan 16-17 fok. És egy pár szót a közlekedésről. Van metróhálózat Párizsban, ami jelentősen eltér az otthonitól, de mivel sokkal több vonal van, és a színvonala az eléggé, hát nem jó, viszont nagyon egyszerű a közlekedés rajta. Lehet venni T1 plusz nemű jegyet, ami 1,90 €, és lehet venni ilyen tömbjegyet, ami pedig 14,90 €, és abban 10 jegy van, ezek 90 percig érvényesek, és lehet őket kombinálni, metróról metróra átszállni, illetve buszról buszra, viszont föld alatti és föld feletti közlekedést nem lehet kombinálni. Úgyhogy most sikerült beérnem a városba, hát majd a szállásról majd besélek később. Je sais que c'est elle qui me fermera les yeux quand je serai aux portes du cité des dieux. Ce jour-là, je scindrai son front de mille. Itt látható mögöttem a francia intézet. 1795-ben alapították, és ez itt az irodalmi és művészeti központja Párizsnak. Et merci, je suis comme à la merci de mes envies, je trace ma voie. Nem tudom mennyire látszik, de az összes ház tök színes, ez Párizs szerintem legszínesebb utcája egy házak terén. Ja, jól néz ki egyébként, nekem tetszik, úgyhogy ezt is megéri megnézni, hogyha valaki ide jön. Ce soir tes mots sonnent vraiment faux. Tu peux supplier ou nier, tes mains sont liées. Tu vas récolter ce que tu as semé. És ez itt pedig a francia, illetve a párizsi botanikus kert, és itt a kertben kint például jógaórákat tartanak reggelente.
és az előbb itt mentem el mellette, és tök vicces, hogy itt ilyenek vannak, és itt már ment a városnak a szívében, és akkora nyugodtság van itt. Ez pedig itt. Végre megérkeztünk az egyik legnevezetesebb párizsi jelképhez. Ez itt a párizsi Notre Dame, és azt kell róla tudni, így jelenleg, hogy átépítés alatt van, mivel ugye leégett egy torony tavasszal, és hát nem nagyon dolgoznak rajta, pedig hétköznap reggel van, úgyhogy hát egyszer csak kész lesz. Egyébként 1163-ban harmadik Sándor tette le az alapkövét, és egészen 1345-ig építették ezt a templomot, ami egyébként francia gótikus stílusban épült, és 2019. április 15-én égett le a tornya. Ez itt mögöttem pedig a piramis alakú épület. Ez nem más, mint Franciaország egyik nemzeti múzeuma, egyébként rohadt sokan állnak itt. 1793-ban nyitották, és itt tárolják az európai képzőművészeteknek mármint hogy amit összegyűjtöttek Európából és a környező részekből. Egyébként ez a piramis alakú cucc itt mögöttem 666 darab üveglapból áll össze, és alumínium és acélból van a szerkezete. Lehet sokaknak feltűnt, hogy nem reggeliztem még. Igazából nem találtam az úton boltot, ami nyitva volt, de most keresek egy boltot, és hát croissant lesz a reggeli. Des bouteilles vides et puis espère qu'on pourra lire à travers SOS écrit avec de l'air pour te dire que je me sens seule. Je dessine à l'encre vide un désert et je cours, je me raccroche à la vie, je me saoule avec le bruit des corps qui m'entourent comme des lianes nouées de tresses, sans comprendre la détresse des mots que j'envoie. Difficile d'appeler au secours quand tant de drames nous oppressent et les larmes nouées de stress étouffent un peu plus les cris. Ez itt a diadalív, viszont erről nem nagyon tudok semmit, úgyhogy most puskázni fogok telefonból. Ez Franciaország egyik legismertebb látnivalója, és az első Napóleon császár és mindenkori francia hadsereg dicsőségét hirdeti. 1836-ra készült el, 30 év építés után, és 50 méter magas maga az építmény, és azt kell róla tudni, hogy ha valaki EU-s állampolgár és 25 év alatt van, akkor egy érvényes személyigazolvánnyal és egy diákigazolvánnyal ingyenesen fel tud menni a tetejére, amit érdemes kihasználni. Viszont ugyanúgy sorba kell állni, mint a többieknek, és kap egy ingyenes regisztrációs jegyet, és akkor azzal lehet fölmenni a legtetejére. Si jamais j'oublie les nuits que j'ai passées, les guitares et les cris, rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie.
j'oublie les nuits que j'ai passées, les guitares et les cris. Rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie. Si jamais j'oublie les jambes à mon cou, si un jour je fuis, rappelle-moi qui je suis, ce que je m'étais promis. J'oublie les nuits que j'ai passées, les guitares et les cris. Rappelle-moi qui je suis, pourquoi je suis en vie. Rappelle-moi le jour et l'année. Gyanítom, sok mindenki számára ismerős lehet. Ez itt az Elfej torony. Gustav Eiffel építette 1889-es világkereskedelmi rendezvényre, vagy valami ilyesmire. 300 méter magas, és fel lehet menni egészen a legtetejére, illetve 300 méter után még van egy 27 méteres torony, egy tévétorony. 12 euró volt nagyjából fölmenni a legtetejébe, lifttel természetesen. On m'avait dit, te pose pas trop de questions. Tu sais petit, c'est la vie qui te répond. À quoi ça sert de vouloir tout savoir? Regarde en l'air et vois ce que tu peux voir. On m'avait dit, faut écouter son père. Le mien a rien dit quand il s'est fait la paire. Sikerült végre visszaérni a szállásra, hát jó hosszú nap volt, azt kell, hogy mondjam. Igazából nagyjából láttam mindent Párizsban, amit terveztem. Jó, nyilván van csomó dolog még, amit még láthattam volna, de mindegy, én így is örülök, hogy legalább ennyit láttam. Általában egy nap az 24 óra, viszont ez sokkal-sokkal többnek tűnt, és hát eléggé fárasztó volt. Viszont most, hogy ide visszaértem a szállásra, kicsit mesélek az Interrailről, mert utána kellett nekem is nézni, hogyha majd holnap vonatra szállok, akkor tudjam, hogy mit kell csinálni, és ne büntessenek meg. Úgy van, hogy van egy Interrail jegy, ami itt van mellettem, ez így néz ki. Ebben igazából van egy kis szelvény, ami maga a jegy, ez, és alá lehet beírni az utazásokat, amiket szépen sorba majd be kell írnom, és így együtt lesz érvényes ez az Interrail Pass, vagy Interrail jegy, és magára a jegy szelvényre kell ráírni az érvényességi napokat, és ettől fog valójában érvényessé válni, és nyilván ellenőrizni kellett nekem a nevemet, illetve a személyigazolvány számomat, meg a születési dátumomat, meg az egész érvényességét a jegynek, mielőtt elindultam, de szerencsére mindent helyesen írtak rá, illetve helyesen töltöttem ki a formot, úgyhogy nem volt ezzel gáz. Illetve ugye ez a jegy akkor jó valójában, hogyha a személyvonatra szállok föl, amire nem kell pótjegy. Tehát gyorsvonatra ezzel nem tudok felszállni, ehhez kell helyjegy, illetve pótjegy. Nem tudom, minden országban gondolom másmilyen van. Szóval kell egy kiegészítő jegy, és van nekem itt, ez a holnapi vonatra szól, egy helyjegyem Párizsból Strasbourgba, reggel 6 óra 40-kor indul a vonat, és ezzel a kettővel együtt fogok tudni felszállni egy vonatra, ami elvisz engem Strasbourgba majd holnap reggel, úgyhogy
igyekszem nem elhagyni ezt a sok papírt. Aztán nagyjából olyan 6, 7 vagy 8 darab helyjegyet vettem meg korábban. Úgyhogy, ja. Holnapi nap az nagyon hosszú lesz, úgyhogy szerintem el is teszem magam holnapra. A következő részben végre vonatra szállok, és egy strasbourgi átszállással Bázelbe utazok, ahol szintén átszállok egy másik vonatra, amivel Luzernbe fogok megérkezni. Ellátogatok a Pilátus helyre is, ami a csodás kilátásáról híres, valamint ide vezet fel a világ legmeredekebb fogaskerekű vasútja is. A délután ismét vonatra szállok, és Zürichbe utazok, ahol az éjszaka közepén még egy másik helyre is felmegyek, hogy a nemzeti ünnep alkalmából rendezett tűzijátékot megnézhessem.